Az Edith Piaf életét feldolgozó színpadi játék Marlene Dietrich fókuszán keresztül mutatja be a kis Edith tragikus sorsát. A hűvös arisztokrata körökből lett német világsztár szerepében Holocsik Katalint láthatta a közönség. Egyáltalán nem volt cél teljesen lekoppintani vagy leutánozni ezt a két hírességet. Csupán arra próbáltunk figyelni, hogy két nő, aki mellesleg valamiben nagyon-nagyon tehetséges, hogy próbálja élni a mindennapjait, az életét. Edith Párizs legfénylőbb csillagává, a Sanzon királynőjévé vált. Alakját Holocsik Krisztina formálta meg. Nagyon nehéz sorsú ember volt ő. Lehetséges, hogy egy csomó dologról ő maga is tehetett, de van egy halom dolog, amiről meg nem, amik vele történtek, tragédiák az életében. Eleve azt, hogy milyen sorból, tehát honnan, hová született, vagy milyen környezetben nevelkedett, illetve nőtt fel, az már predesztinálta őt valamiféle életútra. Az idei színházi évadban 300-an vettek bérletet. A következő előadásra november 15-én kerül sor a Magyar Kanizsai Udvari Kamara Színház látogat el városunkba, Andrássy Attila 18 című történelmi darabját adja elő.